Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, a három kérdőjeles jóslás. Az első kérdés az lenne, hogy mik az ő gondolatai, mik az ő tervei, és ezt most megtekintjük ennél a kirakásnál. Ez a kép ott fent utal az ő gondolataira, és itt megjelenik a fő pap. Az utal az ő hitére. Ő hisz most valamiben, tervez valamit, és ő úgy gondolja, hogy ez a terv megvalósulhat. Amit ez a fő pap még a hiten kívül jelent, ő esküszik valamire. És erre számíthatsz, hogy ő tesz valamit, vagy közöl valamit veled, és hihetsz abban, amit ő mond. Mert ez az igazság. A következő kártya utal az ő érzelmeire. Ezen a képen látunk egy fiatal fiút. Ez utal az ő érzelmeire, és azt jelenti, hogy megvan nála most ez a fiatalos kisugárzás, vagy az a vágya, hogy fiatalabbnak nézzen ki, mint ahány idős. Amit ez a kép még mutat, a tűz eleme. Az utal az ő bátorságára, az ő akaratára, és a testi kapcsolatra is. Nem ezzel a fiatal fiúval, hanem veled. Tehát a kártyáknak szimbolikus jelentése van. A harmadik kérdés pedig az lenne, hogy mit közöl veled, milyen lépéseket tesz irányodba. Ezen a képen a halál látható. Nem kell megijedni ettől a kártyától, mert ritkán jelent ez egy halálesetet vagy örökösödési ügyet. A kártyának szimbolikus jelentése van, mégpedig azt közli veled, hogy ő lezár valamit. Az lehet egy munkahelyi változás, lezár bizonyos kapcsolatokat, lezárja a múltat, és ez utalhat egy új kezdetre, tehát ez a kártya még szerencsét is hozhat. Amit még ez a kép, ez a kártya jelenthet, régi kapcsolatok, hogy visszatér valaki az életedbe a múltból, üzen valamit, esküszik valamire, és mint ahogy ez a fiatal fiú egy új kezdetet is jelenthet, ez a második kártya, akkor az kialakulhat köztetek, egy régi kapcsolatból lehet egy új kezdet. És most megtekintjük a napi kártyát. Ezen a kártyán a fa látható. Ennek a képnek több jelentése is van. Utalhat a természetre. Kicsit kimozdulni, fellélegezni. A másik jelentése pedig egy hely, ahol úgy érzed, vagy úgy érzitek együtt, hogy igen, itt le tudunk gyökerezni. Ez lehet egy munkahelyi változás, a valódi hivatást élni, vagy egy új környezet, de utalhat a párkapcsolatra is, mert ez mutatja ezt a stabil párkapcsolatot. Ez a fa növekszik, itt lesz növekedés, de lassan növekszik, és az azt mutatja, légy kicsit türelmes, türelem rózsát terem, és a türelem által itt legyökerezik valami, kivirágzik valami, tehát megéri erre a férfire várni, és hinni abban, amit ő most közöl veled. És ez volt a három kérdőjeles jóslásom. Kívánok neked egy szép napot,
Nagyon sok szeretettel, Dendera!